ki, tehát a ötlet végig se tulajdonos fejéből pattant ki. Mi alapján választatok ki színészeket? Bizonyos karaktereket kerestek már tudatosan, vagy ez csak úgy jön? Hát ez mondjuk főleg, mondjuk amikor lány szereplőt keresünk, ugye neki egy kicsit behatároltabb a szerepe, tehát ott tudatos, hogy milyen karakterre is gondolunk. Egyébként fiúknál annyira nem. Tehát amikor így részt vesz, átérzi az egészet, akkor alakul ki tulajdonképpen mindenkinek a karaktere. És mi alapján hirdetitek meg a castingokat? Hát, hogyha tegyük fel mondjuk, ha elvegy innent valaki, akkor szakadt utánpótlás. Egyébként inkább csapatbővítésnél szokott lenni, tehát vannak szezonális helyek vagy helyeink, illetve most csak egy volt ugye a Vidám Park, tervek szerint lesznek még ilyen szezonális dolgok, és akkor van egy ilyen nagyobb bővítés. De ez a fix gárdát nem érinti, tehát akkor az inkább bővítést jelent. Ez a casting is érdekes egyébként, mert ugye valakinél elsőre látjuk, hogy megtudja, hogy ő az, akit keresünk, valakinek egy kicsit megbizonyítani kell. Tehát nem csak a castingon, hanem mondjuk kipróbálja magát élesbe is. Most 2 új műsor is van, hát az a jó így ezekben az új műsorokban is, hogy nem, tehát nincsenek annyira behatárolva így a színészek, hanem kipróbálhatják egy másik oldalukat. Hol mondjuk zombit, az egész gárda zombi mondjuk, akkor a másik, ugye mindenki örült másik műsorban. Tehát így más olyan karaktert hoznak végül, vagy hozhatnak elő, amit mondjuk ők se gondoltak. Tehát ez azért is jó, mert ugye egy kicsit így felfrissítik magukat, tehát nem unják meg a munkájukat. Fordulunk ki a fősor és felgetjük őket onnantól kezdve. De lassan. Ahogy mondjuk, ez nem, akkor se futás. Ez a holtak hajnalap, jó, nem a holtak hajnalap pont, Walking Dead. De Zoltán, akkor én a kilösszek kötőzve, nem? Azt megcsináljuk. Megvan. De az jó zavarni. Jó, oké. Akkor most lassan ujjad, megfogod ezt a bőrt, meg ezt a bőrt, mind a kettőből teszel néz ki. Miért? Hagyni. És ujjad, és minél kevesebbet használja. 2 horrorházban dolgoztam addig, hát már most 2 éve. Most 2 éve csináljuk ezt, úgyhogy én nagyon élvezem, nagyon szeretem ezt csinálni. Hát mások félnek tőlünk, de mi ugyanolyan átlag emberek vagyunk, mint bárki más az utcán. Csak egy kicsit morbidan. Hát a barátaimnak meg akiknek mondom, az mondja, úristen, hát olyan teljesen jó. A család az inkább olyan, hogy is mondjam, ő ellenszenved attól, hogy ne ezt csináljunk mást. Találjunk valami más munkát, mondhatjuk ezt így is. Van, aki azt mondja, ez retardált dolog, meg óvodás. Van, aki azt mondja, hogy ez tök kreatív, izgalmas. Hát nem is tudom, hogy az ismerősök általában pozitívan fogadják. Vagy ha eleinte nem is, akkor így egy év után már megszokták. Hát inkább röhögnek, mert stílusos. Mert például az én bohócom miatt, mert hogy van sok bohóc Magyarországon, de hogy ilyen characternek nevezhető, vagy ilyen creepy clown, ilyen nincsen még, és ez tetszik az embereknek. Lehet trollkodni, meg retardáltan nyomni bármit. Sminkhelyél inkább. A mosás lenne még. Sminkhelyél! Ez lófasz volt meg. Ezt nem értem, elállom a akasztót itt, hallod? Ez mi? Elvetszem. Akkor sem értem. A saját kellékeink vannak. Mi van mi? Hagyjál békén, ne kamerázál! Engem mindig pozitívan fogadnak ezzel. Sőt, már megkaptam egyszer így kritikaként, hogy hát nem mindenki dolgozhatja sajnos azt, amit szeretne, meg hogy nem mindenki önmegvalósíthat olyan helyen, ahol akar. Úgyhogy negatív irányból csak ennyi, hogy inkább ilyen irigy kommentek voltak, de semmi olyasmi, hogy ez retardált vagy óvodás. Úgy tartom, hogy ez is egy ilyen művészeti ág, mert hogy én szeretek énekelni, rajzolni, meg mindenféle ilyen művészeti dolgot csinálni. És Zoltán barátom, aki a mama a műsorban, az szólt, hogy lesz egy casting. És én eljöttem, és így felvettek. Igazándiból nem vagyok horror fanatikus, meg ilyenek, de ez a munka kikapcsol, mert kiadom magamból a stresszt, meg a felgyülemlett agressziót. Az én castingom olyan volt, nagyon izgultam, emlékszek, először volt a láblevágás, kint a recepción.
kijönnek a dolgozók, meg a színészek, és akkor körbeülnek engem, én meg a szőnyegre leülök. És azt mondják, na, vágd le a lábadat. Egy elhagyatott gyárba vagy, meg mit tudom én. És ez volt a feladat, igen. Úgyhogy nagyon nehéz amúgy, mármint az első alkalommal. Hát mivel a nők általában áldozatok, ezért csak sikoltozok lekötözve egy ágyon, meg most próbálkozunk azzal, hogy én vagyok a másik bohóc Ludwigné, és akkor ilyen családi perpatvarokat próbálunk, de ezen még dolgozunk. Látogatók ezt hogy reagálják el, hogy ott van egy szőke lány és sikoltozik össze-vissza? Amúgy legtöbbször segítenek. Valamikor még az interakcióban nem tudják, hogy mennyire vehetnek részt, és nem értik azt, hogy most akkor tényleg hozzám nyúlhatnak el, vagy tényleg leszedhetik el a kötelet, de azért legtöbbször kapcsolnak, hogy itt most lehet, és akkor segítünk. Katonaorvosként kezdte, de lefogoztak. Boldogok vagyunk, tök jól érezzük magunkat, szóval semmi komplikáció nem lép fel a hentessel. Majd picsába itt a főnök. Tehát ez az öltöző, mi ezt nagyon szeretjük, nagyon szép. Mi magunk rendeztük így. Úgy gondolom, hogy ez kell egyfajta elborultság, egyfajta érzék, hogy valaki tudja azt tapasztalni, hogy hogyan lehet úgy hatással emberekre, hogy felkelti bennük a félelmet. És hogyha az ember tényleg benne van, ami ugye nem mindig sikerül, de hogyha tényleg benne van, akkor nem igazán méri fel, hogy mennyire veszélyes lehet ez a munka. És az emberekből mit tud kihozni a félelem. Volt már nem egyszerűen, hogy megütöttek, tehát hogy úgy reagált az illető, hogy akkor bepancsolt nekem egyet, vagy pofon. De hát az nem annyira fájt, az nem volt gáz. Az volt egyszerűen olyan furcsa, amikor jött egy legénybúcsús csoport, és annyira benne voltak ebbe a zombi témába, annyira ráfleseltek erre, hogy amikor jöttem és megijesztettem őket, felhasználtak az egyik szobában található késeket és eszközöket, és elkaptak, és a nyakamhoz szorították a kést, hogy adjam nekik oda a kulcsot, mert nem tudom miket, tehát teljesen befleselték a dolgokat. Az egy kicsit meredek volt. Ilyenkor van lehetőségünk őket kiküldeni, ugye ezt lehet, hogyha valaki eldurvul, mert mégiscsak játékról van szó, de volt, mikor úgymond élveztem, hogy valaki ennyire beleéli magát, és akkor lehet erre szintén reagálni, ugye? Úgyhogy ebben az esetben is az volt, hogy még jobban bedurvultam én is, és ez tetszett nekik. Voltak már ilyenek. Hogyha az ember igazán beleéli magát, akkor tényleg megszületik egy-egy karakter ott benne az agyában, vagy itt a lelkeméjén, és én is észrevettem magam, hogy mióta itt dolgozok, azóta vannak ilyen furcsa dolgokaim, hogy az adott karakter, akivel mondjuk itt játszok és naponta előveszem, az néha otthon is előjön, és én úgy gondolom, hogy nem szabad ezzel sokáig játszani, úgyhogy azt mondom, hogy egy-két év bőven elég ebből a szakmából. Jó buli, szeretem csinálni, de egy életen keresztül semmiképpen nem tudnám. A másik dolog, hogy persze később éve is lehet, hogy dolgoznék ilyesmi, mint most, de nem biztos, hogy Magyarországon, mert itt az a helyzet, hogy nincs akkor a kultúrája, mint mondjuk kint Angliában vagy Amerikában. Itt az emberek nem annyira értik és nem annyira érzik, míg kint például van külön ilyen szakma, hogy character, tehát hogy ezt csinálja. Indulunk.